sziasztok! Itt a második része annak a videónak, ami arról szól, hogy mik az én negatív élményeim Dániában. Hát egy kicsit hosszabb a lista, amiket itt gyűjtögetek az elmúlt 5 évben, szóval kénytelen voltam egy második videót is csinálni. Megyünk is tovább a következő dologgal, ami szerintem egy kicsit negatívum Dániában. Ez bizony a depozitum, a kaució a beköltözésekhez és a beköltözési összeg, tehát az a pénz, amit akkor kell fizes, amikor beköltözöl egy új albérletbe, és hát a városoktól függ, ez lehet nagyon-nagyon-nagyon sok pénz, főleg egy külföldinek, főleg egy magyarnak, aki éppen megjelent az országban. Szóval ez a kaució itt Dániában, úgy, mint Magyarországon is, hát a 3 havi lakásbérlet előre, és mint mondtam, ez változhat nagyon-nagyon-nagyon sokat városonként. Egy elhagyatottabb helyen, nem a városban, mint például ahol most is élünk a barátnőmmel. Szóval egy ilyen 10-15 ezer koronás beköltözési ár, úgymond, vagy beköltözési összeg, az a 400 és 700 ezer forint közötti összeg, az egy nagyon normális összeg. Jó, nem mondom, hogy több éves dán fizetéssel nem lehet belőle félrakni, mert bőven lehet, és nem nehéz. De mondom, mint külföldi, ahogy megérkeztem és ahogy elkezdtem költözni, hát az első időkben mindig kerestem valakit, akit esetleg ismerek, vagy valakin keresztül, ahol nem kellett ekkora összeget fizessek, mert egy kicsit úgy húzósnak találtam, arról nem is beszélve, hogy városokban beszélgettem emberekkel, akik közel 2 millió forintot is volt, hogy fizettek csak egy beköltözésre. Ami egy családi ház méret mondjuk, egy kisebb családi ház méret egy városban. Vagy egy emeleti lakás, ami tényleg egy nagyobb, de a centrumban van. És ezzel igazándiból az a baj, hogy amikor az ember kiköltözik, akkor ezt nem kapja vissza egy az egybe. Ha egy tökéletes lakás, tökéletes kondícióban van azután, hogy kiköltöztél, akkor is azért ki kell festeni, akkor is azért erre-arra úgy rámennek ezek a bérlők, hogy ne adják vissza az összes pénzt, és tényleg rossz sztorikat hallottam erről, hogy tényleg mindent felszámolnak. Főleg, hogyha olyan cégek, akik ezzel foglalkoznak, nagyon rámennek arra, hogy te mit tettél tönkre, és mi lett rosszabb, ezért mindent dokumentálni kell, és e-mailbe kell elküldeni nekik, mert hogyha fölhívod őket, akkor azt mondják, hogy esetleg hogy nem történt meg. Ez egy kicsit negatívum Dániában, amit itt úgymond így megéltem. Valamilyen szinten, hála Istennek, nem annyira, mint mások, akik mesélnek erről, ezekről a dolgokról, amiket így hallok. Hogy te jó ég, befizettetek 2 millió forintot, és csak egyet kaptatok vissza. Tehát így forintba átváltva még rosszabbul hangzik. Nyilván azért váltom át már előre, mert aki Magyarországon úgyis nézi ezt a videót, nem nagyon tud kezdeni mit a tánkoronával, ha csak nem kattint egy másik oldalra, és akkor átírja, stb. Mindegy, ezért váltom át. Nem azért, hogy jobban ijeszgessen mindenkit. De ennyibe kerül, és egy kicsit nehéz. A következő dolog, ami egy nagyon úgymond vitatott téma részemről, ez az időjárás. Igen, én is átélem a negatív hatását az időjárásnak, a negatív részét, de engem nem zavar annyira, hogy emiatt utáljam Dániát. De ez bizonyított tény, hogy negatívum Dániában. Nagyon sokan panaszkodnak, hogy folyton esik az eső, és nincs meleg, és hideg van. Sőt, én egy kisebb vitába is keveredtem az egyik videóm alatt, ahol a kommentekben megkaptam azt, hogy Dániában sosincs olyan meleg, hogy te pólóban kint ülj, nyáron élvezz egy sört a barátaiddal. Na már most, amikor ezt a kommentet olvastam, akkor mondjuk valami hidegebb időszak volt, de emlékeztem, hogy amikor nyáron 25-6-7 fok volt kint, hát nagyjából árnyékban, napon, stb. Tehát ilyen ilyesmi közül, és a páratartalom miatt ez egy kicsit többnek érződik, és minden bajom volt munkásruhában, mert mit tudom én, éppen a versenyton dolgoztam, és utána kiültünk sütögetni barátokkal este, és tök jól éreztük magunkat, el lehetetlen pólóban. Tehát nem kell itt az embereket elriasztani azzal, hogy itt 7-ből 7 napot esik az eső. Én szerintem a nyári időszak az kifejezetten jó. Az elmúlt 5 évben, amikor itt voltam, hát nem tudom megmondani, hogy többet esett az eső, mint Magyarországon. Az igazi nyári időszakban. Nem mindig volt szép az idő, de nem esett az eső. Nyilván, hogy az ember tényleg arra vágyik, hogy itt 38 fokok legyenek, mert mit tudom én, az a dögvészmű Magyarországon, amit én kifejezetten utálok, abban nem lehet semmit csinálni, mégis dolgoztunk. Arra nem vágyom. És szerintem emiatt is tetszik ez az időjárás és ez a klíma. Amikor az eső, hát nem kellemes, de a hobbiemét akkor is el tudom végezni, űzni tudom őket. Minden más dolgot majdnem, hogy probléma nélkül el tudunk intézni. Egy kisebb eső, egy picike eső, az már nem is zavar. Előfordult, hogy driften is esett az eső,
kim voltunk, drifteltünk, esett az eső, hát amikor nagyon-nagyon-nagyon szakadt, akkor mindenki lement a pályáról, persze én fönnmaradtam, meg mások is néhányan, de nem igazán fordult elő, hogy a nyári időszakban ennyire brutálisan rossz lett volna az idő, tehát nem Anglia. De tényleg sokat hallgatom ezt, hogy Dániában nagyon rossz az időjárás. Itt nem lehet élni, mindenki depressziós. Meg, hogy tényleg sötétebb van, és hogy későn van világos, és hát persze, valamilyen szinten megértem. De sokan kicsit el vannak ragadtatva, és túlzás, amiket állítanak Dániáról, úgyhogy sokan nem is érdekít, csak hallották ettől, meg attól, meg amattól kín volt egy hétig. És az ilyen dolgok amúgy nagyon basszanak, amikor az ilyen fotelszakértőt megtalálnak, hogy akkor most ők megmondják, hogy én hazudok, mert ők voltak Dániában, és akkor úgy volt. Hát mondom, oké, de ez az én véleményem, nem a tiéd, ezt én élem át, és miért hazudnék egy időjárásra, ami amúgy visszakövethető bármik archívumban. Na de mindegy, ez kifejezetten egy negatív dolog Dániában, nekem annyira nem személy szerint, de tényleg sokszor morzos az idő, azt be kell vallani. És ehhez kapcsolódik a következő pont, amikor is az emberek azt állítják, hogy Dánia az egy dögunalmas ország, és nem szép. És ebben valamilyen szinten igazuk is van. Majdnem 100%-ban igazuk is van, hogyha az ember Magyarországról jön, és nem az Alföldről, a hegyekhez van szokva, vagy esetleg Erdélyből, ami gyönyörű szép, és azokhoz a hegyek van szokva, hegyekhez van szokva, akkor a kilátás Dániában az nem jó. Hát az annyira nem jó, hogy körbenézel, és rossz kedved lesz. Nincsenek hegyek, nincsenek dombok, nagyon ritkán van szép, úgymond szép környezet, mert nagyon sok a mező és a mezőgazdaság az nagyon élénkített, emiatt van sok farm, vagy vannak városok. És vannak szép városok. Persze ellensúlyozod a kicsit, hogy ott a tenger, és ott vannak nagyon szép helyek, amiket meg lehet látogatni, hogyha az ember vágyik valamire. De mivel kicsi Dánia, sok dolog nincsen, hamar ki lehet futni az olyan helyekből, amiket még nem láttál, de olyan szépek, hogy kicsit elfelejtheti, hogy mit tudom én, fölmész a Pilisre, vagy Dobókőre, vagy a Mecsekbe, vagy a Mátrába, vagy bármilyen helyre. Nehéz. Tényleg ez nem szép. Elnézel a messzi távolba, és semmit nem látsz. Sokszor így nézel, és semmi. Mész az utakon, olyan egyenes, hogy legszívesebben lefeküdni aludni. Tehát tényleg annyira el tud ugye álmosítani az embert ez a táj, hogy úgy nézel, és úgy nem igazán van bármi is, amit úgy lehetne nézni. Tényleg mondom, vannak szép helyek, meg lehet őket találni, de ez azért hiányzik, hogy úgy fölmenni a hegyekbe egy kicsit, és úgy lenézni a távolba, vagy egy erdőben való séta a dombos környéken, vagy hegyek között. Itt biztos, hogy a nagyon régi biciklis, mountain bike, downhill-szerű hobbimat nem tudnám művelni, mert az nem. Tehát itt tekersz egyenesen, mindig fúj a szél, amondjuk sokat fúj a szél, ezt elfelejtettem mondani az előző időjárásos témához, hogy sokat fúj a szél. Tehát az igaz, a szél az nagyon sokat fúj, és tud nagyon-nagyon zavaró lenni. Tehát amikor van 3 fok, nem hideg, de van kb. 40 km/h szél, folyamatosan az hideg. És csontigható, és nem jó. Tényleg átérzem azokat, akik nincsenek megbékélve az időjárással és a tájjal. Mert tényleg nem olyan, amihez hozzá vagyunk szokva. De ki lehet bírni. Én nem mondom azt, hogy nem hiányzik, de hogyha ellátogatok egyébben egyszer Magyarországra, vagy átugrunk Erdélybe, vagy valahova, vagy igazából Norvégia és Svédország is közel van, ami azért szép. Norvégia és Svédország nagyon szép, vannak nagyon szép helyeink, akkor azért lehet csillapítani ezt a fájdalmat. El is jutottunk az utolsó előtti témához, és ez az orvosok és az egészségügyi ellátás, amit ki kell hangsúlyozzak, nekem semmi olyan nincs vele, de nagyon-nagyon sok dánt látok, és nagyon-nagyon sok magyar látok, akik panaszkodnak a dán egészségügyre. Szerintem, mivel hogy én egy olyan országba jöttem, ahol az egészségügy az egy katasztrófa, de tényleg egy katasztrófa, én szerintem nagyon jól működik az egészségügy. Barátomnak felfedezték a rákját, és kiműtötték másfél hónapon belül, megkapta az összes kezelést, és mindent, amit csak kellett, és nagyon-nagyon-nagyon profin kezelték. A kórházak úgy voltak felszerelve, hogy ő nem igazán akart visszajönni, tehát nem igazán akart visszamenni a lakásba, mert jó ételt kapott, és kiszolgálták, és azt mondta, hogy ő maradna még. Persze ez nem így működik, de sokaktól hallom azt, hogy felhívom az orvost, és elmondom neki, mi a probléma, és azt mondja, hogy hát vegyél be panodilt, ez egy ilyen fájdalomcsapító Dániában, vegyél be panodilt, azt akkor majd jó lesz. És én sejtem is, hogy ez miért van így. Én is átéltem egyszer, amikor fájt a derekam, és ez azért van így,
mert nagyon-nagyon sok dán eleve úgy nőnek föl, hogy be vannak csomagolva a vattába. Ez egy dán kifejezés, mindentől meg vannak védve, és minden, bármi pici bajuk van, rohannak az orvoshoz. Úristen, mi fog történni? És sok orvos egy kicsit úgy van felkészülve, hogy vegyél be egy panodél, ez jó lesz, úgyis elmúlik magától. Sok orvos meg úgy áll hozzá, hogy amikor tényleg van egy valamilyen gond, akkor úgy kicsit úgy vannak vele, hogy hát próbáljuk meg ezt a panodélt itt is. Mondom, én nem nagyon éltem át, én vágtam le ujjamból egy darabot, meg belement a szemembe háromszor fémszilánk, minden alkalommal tényleg elláttak, és nem mondták, hogy vegyek rá panodélt, meg ilyesmit. Viszont nagyon sok esetben vannak kommunikációs problémák. Olyan érzésem van, hogy akik kijönnek, és tényleg nagyon rossz angolt beszélnek, és dánul meg egyáltalán nem beszélnek, és úgy próbálják elmondani, hogy mi bajuk van, hát az még az autószerelőnél is problémás, nem, hogy amikor valami olyan betegséget van, ami, nem tudom, nehéz még magyarul, nehéz még a saját anyanyelvedben is elmagyarázni az orvosnak, hogy éppen hol fáj, és hogyan fáj, és mit csinál, és mik a tünetek. Tehát ilyen szempontból sok esetben biztos az a gond, hogy kommunikációs probléma van. Egy dolog, amit sokan nem tudnak, lehet rendelni tolmácsot. Totál gratis a kórház, aki kirendeli neked, hogy van egy megbeszélt időpontod, és nem csak egy sima check-up, vagy valami sima egyszerű dolgot próbálsz elmagyarázni, hanem tényleg valami komolyabb betegséget, akkor azt mondod, hogy hát szeretnél egy tolmácsot, és kerítenek egy tolmácsot, és nem neked kell fizetni. Megvannak a segítség, csak sokan nem tudják, hogy ez lehet, és mennek a félreértések, és akkor sokszor nem lesznek az emberek ellátva, ezért rányomják a pecsét, hogy a dán egészségügyre, hogy ez egy szar. Nem szar. Én, amit idáig tapasztaltam és átéltem, fényévekkel jobb, mint a magyar. Plusz egy dolog, majdnem elfelejtettem. A közlekedés. Hogy a dán nagy része hogyan közlekedik autóval. Nem akarok nagyon túlozni, de ez valami borzalmas. Tehát eleve megveszik ezeket az ökobilleket, ezek a 60 lóerős nem tudom micsodák. Erő nincs benne, de azért föl lehet vele gyorsulni 120-ra. De ők ezt nem teszik. Hát mert akkor sokat fogyaszt. Nem, hanem mennek föl szépen az autópályára 70-nel és 80-nal oda, ahol az autók így mennek, ilyen 120-szal, vagy 130-szal, vagy 110-zel, tök mindegy. És több megmozdulásuk is olyan, hogy nagyon, mint hogyha félnének vezetni, mint hogyha nagyon nem lennének magabiztosak abban, amit csinálnak, és ez azért is van, mert az oktatás is ilyen. Az autóvezetés oktatása az nem a legjobb szerint. Vannak benne jobb dolgok, mondjuk, hogyha Magyarországhoz viszonyítom, viszont vannak benne nagyon rosszak. Most nem megyek vele a részletekbe, de ez amúgy nagyon látszik a közlekedési stílusukon, hogy éjjel 2-kor a semmi kellős közepén, körforgalomba, ahol havonta megy 2 autó el, az is épp most mi vagyunk. Én vagyok hátul, ő van elő, megáll. Senki a közel és megáll. Nem tudom miért. A másik az, amikor tényleg hajnalban, vagy 2-kor, vagy mit tudom én, bármikor, nyílgyenes út, 80-as korlát, este van, és akkor így megérkezek mögé, így csámborgunk, ilyen 65 és 78 között, fölmegy a sebesség, lemegy a sebesség. És akkor ezt megmondom, visszaváltok egyet, és megelőzöm őket, visszaváltok egyet, megelőzöm őket, én haladnék, és akkor villog. Így milyen nyádat villogsz? Ránézek az órára, és basszus, de gyorsan megyek, gyorsan beletapsok a fékbe, hogy én is menjek ilyen 65 és 80 között valahogyan. Borzalmas. A másik, amikor megyünk az autópályán, megy az ember 130-al, nem azt mondom, hogy gyors hajt, megy csak simán 130-al az ember az autópályán, és akkor a kicsike ezres Nissan Micra kivágódik el egy 80-nal, Windows, vagy valami, vagy indexez balra, hogy úgy menni lesz, hogy nem érdekli. Őnek joga van megelőzni azt a kamion, ami 90-nel halad, odalép neki, és 95-tel neki kell előzni. Leszarja a világot. És még mindig arról beszélnek, hogy a gyorshajtók, ők miatt okoznak a balesetek. Csak ők azok okozzák a balesetet. És van sok dán, aki mondja, hogy nem azért van, hanem azért, mert mondjuk elalszunk mögöttetek ott azon az úton, ahol amúgy is el lehet aludni ezzel a 80-as tempóval, és akkor utána még nekiállnak csámborogni 60-70-nel. Legjobb az, amikor így fölgyűlik ez a sok versenyző, és akkor mennek egymás mögött. És akkor van egy ilyen 8-tagú kocsisor, akik amúgy gyorsabban mennének, tehát mennék a megengedett sebességet, de viszont nem mernek előzni, mert akkor átlépve a sebességhatár. Emiatt akkor így gyűlnek az autók, és akkor van ott egy 8 autó, így csámborognak, várnak a 80 km-es élesre, hogy végre tudjanak előzni. Lehet, hogy csak nekem van ezzel ekkora bajom, de szerintem ez igenis egy olyan dolog, ami zavaró tud lenni egy idő után, hogyha az ember tényleg szeretne, hogy haladni, nem gyorshajtani, csak haladni normális, ritmusos tempóban. Olyan tempóban és olyan gyorsítással, ahol a gázpedált azt használják, de nem merik használni, mert úristen, akkor már rengeteget fogyaszt az autó. Inkább
felváltanak 5-be és már 40-nel, mert azt hiszik, hogy akkor nem fogyaszt, már pedig fogyaszt, hogyha az ember nem a megfelelő fordulatszám tartományú használja azt az autót, amit éppen használ, akkor azt többet fog fogyasztani, mert a gázállás az irreálisan magas a fordulatszámhoz képest. Mindegy, ebbe sem megyünk bele, ők ezt így gondolják, ez arról. És elérkeztünk az utolsó dologhoz. Egy olyan dolog, amire sokan felfelé kapnak vizet, és sokan meg lesznek sértődve. De van egy dolog, amit ki kell hangsúlyozok ezzel kapcsolatban, akinek nem inge, nem veszi magára. És már pedig a tizedik dolog, az egy olyan külföldi magyar hozzáállás, ami, hát azt kell mondjam, tipikus magyar. Ez a kössünk bele mindenbe, legyünk mindenen negatívak, legyünk mindenben okosabbak, és stb. Hozzáállás, amit itt átéltem, és ez sajnos egy negatív dolog az én számomra, mert én valamilyen szinten át tudtam állni erre a dán mentalitásra, és konkrétan ezért is maradtam Dániában, nem a pénz miatt, hanem azért, mert milyen a mentalitás. És vannak olyan igazi magyarok, azok a magyarok, akik talán még abban a mesében, a Mulánban és a hunoknak szurkoltak, hogy hát, ha ők nyernek, nem a Mulán, ők kijönnek dolgozni, és utálják az egészet. Ők nem akarnak itt lenni, Magyarországon szeretnének lenni, és ők imádják Magyarországot az összes baromságával együtt Magyarországnak, és akkor jönnek ezek a dolgok, hogy a dánok lusták. Ők semmit nem csinálnak, csak kávéznek és cigiznek. Azt kell, hogy mondjam, hogy sokszor nem szakadtam meg a munkába, de nem is kell. Tehát a munka nem azért van, hogy dögöljél meg abban 8 órában, amikor ott vagy, és utána semmi más legyen erőd, hanem arra van, hogy egy konzisztens munkatempóval elvégezd a munkádat, és ez legyen jó. Persze, még így is sokszor olyan gyorsan dolgoznak, hogy túl gyorsan, amiről korábban is beszéltem a másik videóban, hogy egyáltalán nem számít, hogy mi történik, vagy hogy hogyan történik, vagy csak gyorsan csináljuk meg. De soktól hallom, akik együtt dolgoznak dánokkal, hogy a dánok sosem csinálnak semmit. Van egy olyan érzésem, hogy akik ezt átélik, azok azért élik át, mert a dánok magasabb pozícióban vannak, vagy ugyanabban a pozícióban magasabbnak képzelik magukat, azért, mert egy olcsó külföldi munkaerő vagy. Én nem igazán éltem ezt át, mert én autószerelő műhelyben ugyanúgy voltam számon tartva, mint egy dán, se többet, se kevesebbet nem kellett dolgoznak emiatt, a fizetésemet meg azok után, a tapasztalatok után kaptam, mint az összes többi dán. De igen, de vannak magyarok, akik egyszerűen nem bírják levetkőzni ezt a magyar mentalitást, és próbálják becsempészni a Dániában is, és ez nem tetszik. Ez egy pici, de egy negatívum nekem, amikor közlik, hogy a dánok buták, mert valamit csinálnak máshogy, ők buták, és ezt nem tudják, és olyan hülyék, mint a segg, és mondom, tényleg? Mondom, de akkor hogy lehet, hogy mi vagyunk Dániában, és nem ők Magyarországon? Miért van ez így? Sok a pénzük. Nem tudom, miért sok a pénzük, csak lett, vagy nem tudom, fölépítettek egy országot, ami működik, és dolgoznak benne emberek, akik termelnek annyit, hogy ott legyen a pénzük. Nem, ez nem így van, más miatt. És aztán úgy el van halva a beszélgetés, mert én nem nagyon megyek bele ilyen vitákba, mert az ilyen embereket nem lehet meggyőzni. Megpróbálom így körbe tapogatózni, hogy mennyire mélyen van ez a magyarság az emberben, és hogyha tényleg azt érzem, hogy itt falakat nem lehet ledönteni, mert Hunor és Magor állította föl, oké, én azt mondom, hogy oké, ez a te véleményed, csak engem hagyják ki ebből. Sokszor vannak reakciók bizonyos csoportokban, a Facebookon, amikre amúgy így sokan fogják a fejük és mondják, hogy ne magyarkodj már ennyire. És ez egy kicsit szomorú. Én nem azt akarom mondani, hogy én utálom a Magyarországot, meg a magyarságot, meg... Persze, ez nagyon jó dolog, de vannak dolgok, amiket, hogyha levetkőznek a magyarok ezt a bizonyos széthúzást, akkor az egész Magyarország jobb lenne. Az igazság az, hogy amikor Magyarországon van az ember, akkor rá lehet fogni mindenre. Részben igazuk is van Magyarországon, a körülmények olyanok, hogy az ember ez egyszerűen ilyen. De amikor az ember elkerül egy külföldi országba, ahol a körülmények teljesen másak, tehát hogy úgymond a körülmények adottak ahhoz, hogy ne széthúzás legyen, és ne az egymásnak a szekálása, meg a kizsákmányolása, meg a kihasználása menjen, akkor igenis föl lehet állni, és ezt mondani, hogy én magyar vagyok, de most segítek annak az embernek, és nem szidom le a hülyesége miatt a Facebookon, és nem megyek bele olyan vitákba, aminek nincs értelme, és nem mondom azt, hogy egy egész nemzet hülye csak azért, mert ők fordítva csinálnak valamit, vagy úgy csinálják, ahogy ezt ők felfedezték. Tehát, hogy vannak olyan dolgok, amiket ugye el lehetne engedni, de sokan nem teszik ezt meg, és ez nem tetszik. Ez a lezárása a második videónak, úgyhogy remélem tetszett, ha tetszett, akkor osszátok meg az azokbbi szokásos dolog, amit mindenki elmond, de különben mindenki amúgy is megcsinálja, hogyha úgy gondolja. Tehát igen, úgyhogy sziasztok, találkozunk a következő videóban!